hogy tök jó. Tök jó, Marci, hogy itt vagy velünk, és hogy tudunk egy kicsit beszélgetni a munkádról, és ennek kapcsán a Brand Guide AI-ról is, amit használta az utóbbi időben. És akkor látom is itt a e-mail aláírásodban, hogy Visual Storyteller vagy. Ez nagyon tetszett már az elején, amikor így kapcsolatba kerültünk, hogy egy kicsit ezzel kapcsolatban majd mesélj, hogy ki is vagy, és ugye még Bence van itt velünk a Brand Guide AI társalapítója, ketten csináljuk, és azért beszélgetünk, hogy ezt egy projekt kapcsán kerültünk kapcsolatba. Annak a projektnek a részleteiről ma nem fogunk beszélni, viszont hogy hogyan alakult ez a dolog, arról mindenképp. Úgyhogy Marci, Visual Storyteller, ez nagyon izgalmas. Igen, hát bemutatkozom, én Juhász Márton vagyok, jelenleg szabadúszó média designerként dolgozom, főleg grafikai tervezéssel, arculattervezéssel és webdesignnal és UX-UI-jal foglalkozom. Izgi. És van valami speciális terület, vagy mármint, hogy iparág, vagy ezen belül, amivel speciálisan foglalkozol, vagy inkább ezt próbálod, hogy mindenfélével? Hát igen, jelenleg így minden iparág, ami így szembe jön. Aha. Szuper. Ezt abszolút át tudjuk érezni, mert minket is ezek a területek érdekelnek szinte a legjobban, meg a szakmai múltunkban ez abszolút szerepelt, úgyhogy ez tök jól összefüggenek, meg ugye átfedik egymást ezek a területek. Abszolút. Igen. Jó, ugye most egy arculatervezési projekt kapcsán kerültünk így kapcsolatba, és az is kérdés, hogy a munkád során mikor volt az, amikor találkoztál a Brand Guide AI-jal, vagy ezt hogy fedezted fel? Igen, ez úgy volt, hogy én fel vagyok iratkozva a Hello Yellow-nak a hírlevelére, és akkor egyszer küldtél egy e-mailt, ahol tudtam neked írni, hogy jelenleg milyen feladatokon dolgozom, esetleg hol van elakadásom, és akkor ezt megírtam neked, és akkor te küldted el a Brand Guide AI-nak először a linkjét, és akkor ott találkoztam. Emlékszel. Micsoda pushy sales folyamat van itt, most lebuktunk. Hogy... Nem, hát mindenkinek próbálom, amikor látom, hogy mivel hiszek az egész termékben, hogy ez hasznos, ezért ahol lehet így megosztom, és akkor ez is egy olyan helyzet volt, hogy úgy láttam, hogy biztos hasznos lenne, de majd elmondod, hogy mennyiben volt hasznos, mert hogy az tökre érdekes, hogy ott kifejtettél valamit, hogy most lesz egy projekted, és ott van is valamiféle kihívás, vagy elakadásod, vagy nem tudom, hogy erről így nagy vonalakban úgy, hogy nem beszélsz a részletekről, tudsz mesélni, hogy akkor mibe gondoltad azt, hogy itt fog tudni segíteni az AI-unk? Igen, hát ez egy elég nagy volumenű projekt volt, ugye, ami igényelte az alapos stratégiai munkát, és hát nagyjából így azért voltak alapjaim a brand stratégiáról, ugye, amiket főleg a könyveidből szedtem fel, meg az internetről, de ugye minden projekt specifikus, ugye nem lehet általánosságban teljesen ugyanazokat mondjuk a Google Brand Sprintnek a folyamatait alkalmazni, azt ugye azért valamennyire személyre kell szabni az adott problémára. És ugye hát ezért ez egy eléggé kihívás volt nekem akkor, és ugye amikor küldted a Brand Guide AI-t, felmentem rá, felregisztráltam, és leírtam a kérdésemet, és tényleg így csak így néztem, hogy nagyon jól megválaszolta a kérdéseimet, és tök precízen adott megoldásokat. Ennek örülünk. Igen. Akkor ezek szerint ilyen, még az első lépést azért gyakorlatilag
a bizalmad elég nagy volt, mert ismerted a Peti könyveit, Így van. ismerted a Yellow-t, úgyhogy azért az nagy ilyen a motivációs tényező volt. Igen. És egyébként korábban használtál ChatGPT-t, vagy bármilyen más AI-t a munkádhoz? Hogy össze tudod hasonlítani, vagy miben érezted a különbséget? Tök érdekes lenne. Igen, a ChatGPT-vel is próbálkoztam, de ő nem tudta megoldani ezt a problémát. Aha. De a Brand Guide AI az tényleg így megmondtam a kérdésemet, és részletekben leírta a választ, hogy hogy kell csinálnom. Ez Igen. jó hallani, mert nekünk is ez a tapasztalatunk, de hogyha mástól halljuk, akkor nyilván az megerősíti bennünket is, hogy itt is ez volt a cél, hogy ez egy céleszköz, és a márkaépítés branding területén tudjon segíteni. Jó, említetted. Mondjad csak, igen. Ja, bocs, csak itt van egy kis késleltetés a kábelek között, tudod, amikor ülsz egy meetingen, és akkor nem tudod, hogy mikor fejezi be a másik, mert ő már befejezte előbb, de te később kapod meg a jelet. Mindegy, technikai részlet. Azt akartam kérdezni, hogy akkor ezek szerint te úgy viszonyultál hozzá, mint hogyha egy mentorod lenne, vagy egy valami segéd, vagy lenne egy kollégád, akivel meg tudod beszélni. Igen, mindenképp, igen. Amit én személyesen éreztem, ami ilyen aha pillanat volt, az hogy basszus, ez olyan, mintha Serfőző Péterrel beszélgetni. Szuper. Akkor jól dolgoztunk. Igen. Mert hogyha jól értem, akkor az volt a terved, hogy megtervezz azt, hogy milyen módon, vagy milyen workshopot tartani, meg hogyan, igen. Vagy azt validálni, hogy ami volt a fejedben, alapok, azt mivel egészíts ki, vagy pontosan, hogy kell ezt érteni, hogy kezdtél így el dolgozni, milyen céllal? Igen, hát ugye volt egy specifikus probléma, az ügyfélnek az igényei, és akkor igen, nekem is volt egy tervem, hogy nagyjából mit akarok, ezt így megírtam neki a részletekkel, és akkor erre adott egy megfelelő keretet, hogy egy ilyen stratégiai workshop keretet, hogy pontosan milyen feladatokon menjünk végig ami az ő helyzetéhez van igazítva. Uh-huh. Szuper. Ja. És akkor ennek megfelelően haladtál is az ügyféllel, igen. És a kapott infókat is utána még tovább hasznosítottad, vagy csak így a megalapozáshoz használtad egyébként? Igen, a megalapozáshoz is használtam, akkor volt még egy jelmondat validáló workshop, abban is nagyon sokat segített, hogy milyen lépéseken menjünk végig, hogyan szűrjük a jó jelmondatokat, stb. És hát ezen kívül még használtam ugye ilyen 4 szempolitikára elemezni bizonyos grafikai anyagokat, hogy szerintem ilyen, és ebben is nagyon sokat tudott segíteni. Aha. Jó, hogy feltöltöttél a saját képet vagy dizájnt. Igen. Akkor végül is Figma vagy Illustrator meg a Brand Guide AI között. Így van. Kommunikáció volt. Tök jó. Mert ugye lehetővé tettük ezt a képfeltöltést, képelemzést, képgenerálást is, akár lehet, hogy használtál, azt nem tudom. Kipróbáltad? Melyiket? Hogy lehet tőle kérni képgenerálást, hogy ja, ne igen. csak szöveget adjon ki, hanem hogy az mennyire volt hasznos, vagy... Hát ilyen inspirációgyűjtésnek amúgy hasznos volt, hogy így ötleteket adott, és akkor azokból tudtam dolgozni. Uh-huh. Ja, az nekem is úgy jött ki, hogy olyanokat mutat meg, amire nem is gondolsz, de nem a kész, hanem azt még tovább kell kicsit gyúrni.
Igen, ilyen ötlet részek vannak, amit esetleg tovább lehet gondolni, meg Igen, tovább lehet gyúrni, semmiképp se olyan kész, amit mondjuk ügyfél elé vissza, és azt mondod, hello, itt van a csomagolás, vagy nem tudom, de igen. hogy de ebbe is nyilván idővel lehet majd fejlődni. Azt nem gondolom egyébként, hogy a közeljövőben mondjuk a BrandGuide AI logót fog tervezni, vagy konkrét grafikai munkát, de hogy ilyen irányokat arra biztos, hogy egyre jobb lesz majd, ahogy fejlesztjük. Na, ez tök jó, és amit még szoktak mondani, hogy hatékonyságot is növel, tehát hogy időben esetleg te ezt hogy érezted, hogy hosszabb időbe tellett így, vagy nem akarom így eszádba adni a választ, úgyhogy hogy ezzel kapcsolatban mi a tapasztalatod? Igen, mindenképp gyorsította a folyamataimat. Például sokkal jobban tudtam így streamline-olni a munkafolyamatokat, meg az egész projektmenedzsmentben is amúgy adott tippeket, meg tanácsokat, hogy hogyan optimálisabb, mi legyen a következő lépés, amivel lehet gyorsítani a folyamatot, hatékonyabbá tenni. Szóval ezekben is tudott segíteni. Aha, szuper, Tök jó. szuper. Itt az idő az a szűk keresztmetszet általában. Ilyen branding, design és egyéb, szinte minden területen. Már tegnapra kérjük. Igen. Így látod, De az legyen e-mailek alapos, utána. átgondolt, részletes. Úgyhogy Igen. mindenképp meg azt szoktuk még mondani, hogy az időt azt lehet úgy is mérni, hogy mint hogyha többen lennétek. Tehát, hogy azt mondhatod, hogy egy csapat társad van, aki tapasztalt bizonyos területeken, vagy több tapasztalata van, és akkor ezzel biztonságot is ad, meg a csapatnak az erejét, gyorsaságát, nagyobb teljesítőképességét, úgyhogy tök jó. Erről jutott eszembe, jó, hogy mondott Peti, hogy volt olyan, hogy nem tudott válaszolni, mondta, hogy sajnos ez nem értek, vagy volt olyan terület, ahol rosszul válaszolt, hogy nem használható választ adott. Hát Nyugodtan mond. Igen, olyan volt, amikor igen, valami hiba volt, és akkor írta, hogy próbáljam újra. De egyébként így nagyon rossz választ nem adott, azt nem tapasztaltam. Mm. Tehát nem halucinált, hazudozott, nem Nem. vetített semmit, igen. Mert azért ugye a normál AI az azért hajlamos rá, amelyiket nem így céleszközként csinálják meg. Aha. Igen, ezt tapasztaljuk. Próbáljuk őszinteségre nevelni, hogy mondja azt, hogy ez nem az ő területe, és akkor próbál segíteni más forrásból, de nem a BrandGuide tudásanyagából, ugye a könyvekből, a videókból, kártyákból, stb. Úgyhogy na, ennek örülünk, akkor még hogyha mesélsz annyit, hogy a projekt hogy zárult, vagy milyen eredményeket mondhatsz el. Mi ugye láttuk a vizuális eredményt is, ami egyébként szerintem marha jó anyag lett, úgyhogy külön gratula. De hogy tudod összefoglalni, hogy mi lett így kb. A vége? Hát az ügyfél is nagyon elégedett lett a végeredménnyel. Ő mondta, hogy erre számított, erre gondolt, vizuális megjelenésben. Wow. Aha. Szóval ja, jól tudtam együtt dolgozni a BrandGuide AI-jal, és ezáltal egy tényleg szép minőségi munkát szállítottam le az ügyfélnek. Szuper. Szuper, majd ha publikus lesz, meg kikerül a portfóliódba, nem tudom, hogy ez ki fog-e. Ki fog? Igen, majd ki fog. Akkor mindenképp megosztjuk mi is itt a videó alatt, vagy meg lehet nézni a melót. Úgyhogy ez tök jó. Mondjuk, Bence? Reméljük, hogy több egyéb megbízáshoz vezet majd ez a munka a számodra, és akkor így indirekten ez az AI is hozzájárult a
további fejlődéshez, vagy a bevételekhez, az tök jó. Igen, mindenképp egyébként én is sokat fejlődtem a projekt alatt, meg mi alatt a Brand Guide AI-t használtam. Tényleg nagyon jól így bővítette a perspektívámat így a brandinggel kapcsolatban. Tök jó. Tehát közben tanul is az ember, tényleg, Igen. mint egy mentor, vagy ilyesmi. Igen. Ugye ez alapján most hogy látod, hogy kinek hasznos ez, vagy kinek ajánlanád? Hát olyan designereknek, akik a következő szintre szeretnének lépni, de nagyon nem tudják, hogy hogyan tovább. Uh-huh. Hát a Brand Guy AI, igen, ő megmondja tényleg, hogy mi a következő. Fogja a kezedet, segít, Igen, nem engedi. igen. Ugyanakkor, hogyha azt érzékelted, hogy ha mondjuk van valaki a te szinteden, tehát egy profi branding anyagot tud leadni, akkor olyan se kezed alá dolgozik, tehát nem kezdő tanácsokat ad, hanem érzékeli talán, hogy milyen szinten vagy nem. Tehát tök hasznos az elmondásod alapjából, tehát ez, amit mondtál, hogy így együtt dolgoztatok, meg tök jókat mondott, csak arra következtetek így. Aha, az nagyon jó. Aha. Mert akkor még értékesebb ilyen csapattárs. Igen. Igen. Nem tudom, hogy hallottatok erről az új Anthropic modellről, amelyik most jelenik meg. Például ott az egyik cikkbe írták le, hogy hiába vagy egy szakember, akinek szinte minden a fejében van, mondjuk 15-20-30 év munka után, van egy ilyen limit az emberi agynak. És akár egy orvosról beszélünk, vagy akár Petiről, aki megírt számos könyvet, még a könyveit sem tudja felben tartani az ember, amiatt a biológiai limit miatt, hogy viszont az AI-nak az összes könyv állandóan fejében van. És nem azért, nem okosabb, mint a szakember, ezt írta le a cikk, hanem egyszerűen, mivel a műszakilag neki minden benne van egyszerre a memóriájában, ezért mindig pont a jó választ mondja neked az adott szituációba. És ezzel túlszárnyalja ebből a szempontból túlszárnyalja a szerzőt is akár. Biztosan, mert a szerző lehet, hogy bal lábbal kelt föl, vagy nem aludt éjszaka, vagy nem vannak napok, amikor nem jut eszébe semmi. Igen. Még akkor is rosszabb, mint amikor az AI-nak is van azért rosszabb napja, mert nem tudom, valamit elcsavarnak, vagy tekernek, de még így is ez a minimum 4 kávéval és 6 Red Bull-lal felvértezett Cserfőző Péter, vagy nem tudom, így pörög és nyomja a dolgokat, de mindegy. Szóval tök jó, hogy ezt mondod, hogy... És akkor csatlakozok ahhoz, amit Bence mondott, hogy bízom benne, hogy a sikeres projekt az további sikeres projekteket tud hozni, és akkor ebbe segített az AI is, az eddig is magas szintű munkádat még tudtad egy lépéssel följebb tekerni, és akkor ezt meg lehet tenni minden projektről projektre, úgyhogy sok sikert kívánunk, és kívánjuk, hogy legyenek jó projektjeid a jövőben is, amiben tudunk segíteni. Köszi szépen. Köszi, hogy megosztottad, meg szántál ránk időt. Szívesen. Nagyon jó gondolatok születtek. Igen, köszi szépen a beszélgetést, Marci.